Kambodzsa Angkor Wat ősi templomai. Az ember itt pirkadatkor kell, hogy átélje a fenséges napkelte nyugalmát. Ám hamar rájön, hogy nincs egyedül. Ez a hely tele van bogarakkal. De ami nekünk undorítónak látszik, azt errefelé sokan ebédnek nevezik. A bolygón minden emberre 40 tonna rovar jut. De mi itt a nyugaton mégis semmibe vesszük a világ ezen kihasználatlan forrását. Ez óriási! Stephen Gates vagyok, és rendkívül izgatnak azok az előítéletek, amelyek azzal kapcsolatosak, hogy mi ehető és mi nem. Milyen pici ez a kislány, és milyen hatalmas tányérrovart visz? Mert itt az éhes gyerekek nagy kockázatot vállalnak egy tál kivételes ételért. Bedugta az ujját, hogy lássa, itthon van-e. Azt akarom tudni, hogy ezek a kis teremtmények megoldhatják-e fajunk fennmaradásának problémáját. Ennek biztos van jövője. Megmentheti-e a világot a rovarevés? Éhezés vagy rovarevés? Most érkeztem Bangkokba, Thaiföld fővárosába, amiről minden rovartudós azt állítja, hogy a bogárevés fővárosa. A rovarfogyasztás errefelé teljesen normális dolog. Azon tűnődtem, hogy nekünk miért olyan nehéz mégis lenyelnünk ezt a békát. Úgy 10 éve találtam ezt a könyvet egy antikváriumban, és nagyon bizarrnak találtam. A címe Miért nem eszünk rovart? És először 1885-ben adták ki. Számos oka van, amiért az emberek nem esznek rovart. Úgy vélik, koszos és taszító. De mégis miért ne? Ha eltekintünk a kulturális befolyásoltságtól, ha étel, ha jó ízű, és beleképzeljük magunkat más valaki kultúrájába, és úgy ízleljük meg, amilyen, és megértjük mások miért fogyasztják, miért ne ennénk mi is? Elindultam, hogy vacsorának valót keressek. Hamar kiderült, hogy Thaiföld olyan ételekkel van tele, amit mi nyugatiak sokkolónak találunk. Ezeknek legalább a feléről fogalmam sincs, hogy micsoda. Az kacsanyelv, ott pedig millióféle hal van. Ezek itt mind zsigerek. Itt egy kis torok van, ez pedig máj. Pompás az illatuk. Bélleves. Gusztustalanul hangzik, pedig az illata isteni. De nem béllevesért jöttem. Tovább kutatok a piacon azért, amiért ilyen messzire utaztam. Az első rovarárusok azért jöttek ide, hogy jól lakassák a prostituáltként dolgozó vidéki lányokat. De hamar rájöttek, hogy még többet kereshetnek a kíváncsi turistákon. Olyan dörzsöltek, hogy még a fotózásért is pénzt kérnek. Otthon is ennél ilyet, vagy csak balhéból csinálod? Amikor 25 éves lettem, mind ettünk szöcskét. Megint megtennék. De Ropi helyett nem ennék. Büszke vagyok. Szeretem a kalandokat, úgyhogy belevágok. Melyik a legjobb? A selyemhernyó a kedvencem. Remek selyemhernyót kérek. 30 baht lesz. És talán egy skorpiót. Nagyot vagy kicsit? Több méretben is van. Nos, ezt még sohasem kérdezték tőlem. Nagyot kérek. A nagy 100 baht. Darabja. Jó drága. Mert nehéz megtalálni. Vehetek ebből? Mennyi egy tutajpoloska? Na jó, maga turista, legyen 30. Örülök, hogy kifizethetem, jól van. És leveszi a fejét? Igen, megcsinálom magának. Ha nem kell a lába, azt is leveheti. De a tájok nagyon sokat esznek. Kicsit olyan, mintha rákot ennék. Páncélja van, és úgy is néz ki. Na jó, lássak. Mutassa, hadd lássam.
A szerencséje van, tele van petével. Belül, érti? Nagyon szerencsésnek érzem magam. Ha a tájemberek veszik, megkérdezik, hogy van-e benne pete, de általában nincs. Maga szerencsés, maga nyert. Ezt meg kell nézniük, tele van zöld nyálkával. Ezek a peték. Az ilyen a legjobb. Egész jól voltam, amíg ezt nem mondta. Köszönöm. Jó ét. Szívesen. Még mindig próbálom megrágni a tutajpoloskát, de tényleg ehetetlen. Inkább olyan, mint valami gumicsont, semmit igazi étel. Első rovarevési kísérletem Thaiföldön nem volt igazán sikeres. Felülkerekedni az előítéleten nehezebb volt, mint hittem, de a bogarat megemészteni még nehezebb. A tutajpoloska íze még másnap reggel is a számban volt, amikor az első találkozomra indultam. Itt az ENSZ élelmezési és mezőgazdasági szervezeténél azon dolgoznak, hogy a rovarokat mint élelemforrást elfogadtassák az egész világon. És itt találkozom Patrick Dursttel, a rovarevő mozgalom bajnokával. Van itt néhány rovar, nézze meg! Ezeket a helyi árusoknál is lehet kapni. Miután megfőzik őket, már nem tűnnek ilyen szépnek, ugye? Attól függ, mihez szokott az ember. Szerintem a rák sem étvágygerjesztő, amikor először látjuk meg. Őszintén szólva a homár sem túl szép. A rovarfogyasztást 20 éve ismertem meg, amikor Thaiföldre jöttem. Akkor kóstoltam meg, és íz lett. Azóta eszem én is. Mindenek előtt ez egy jó étel. Nagyon tápláló, magas a fehérje tartalma. Nagyon gyorsan reprodukálódik. A marhához képest a rovarok 20-szor olyan szaporák. A növekvő számú emberek ellátása komoly kihívás. 2050-re 9 milliárdnyian leszünk. Ahogy a népesség növekszik, úgy nő a források iránti igény is. A hústermeléshez hatalmas mennyiségű gabona és víz szükséges, ezért kulcskérdés az alternatív fehérjeforrások felkutatása. Tehát a rovarok menthetik meg a földet az élelmiszerválságtól. Biztos, hogy részei a megoldásnak. Itt Thaiföldön egyre több ember fogyaszt rovart. 25 éve Thaiföldön még nem volt tücsöktenyésztés. Ez az utóbbi 20 évben fejlődött ki. És naponta több tonna rovart állítanak elő így. Miért olyan népszerű a rovar Dél-Kelet-Ázsiában? Mert finom. Ön is szereti, ugye? Mindig szerettem a tücsköt. Patrick, tücsökből, szöcskéből és selyemhernyó bábból álló reggelie sokkal táplálóbb, mint a tegnap esti tutajpoloska. Ez jó? Nehéz legyűrni az ételekkel kapcsolatos előítéleteimet, de Kari, a rendezőm, még mindig undorodni látszik. Maga nem nagyon kapkod utána. Mert a tücsök olyan, mint... Figyelje! Gyerekesnek tűnhet a tücsök pöckölgetése, de ha az ellenérzéseink mögé tekintünk, észrevehetjük, hogy egy olyan ételtől fordulunk el, ami akár meg is mentheti a világot. A világon 2 milliárd ember étrendjében szerepelnek rovarok. Több mint 1900 ehetőfaj létezik, és bár létszámuk messze lekörözi az embert, ökológiai lábnyomuk alig észlelhető. Vízfogyasztásuk rendkívül kicsi, üvegházhatású gázkibocsátásuk pedig elenyésző. Hidegvérűek, így energiájuk nem a hő megtartására pazarlódik, és már nagyon kis mennyiségű táplálékból hasznos fehérje képződik. Vagyis, ha megoldhatják a világ élelmezési válságát és óvják a környezetet, félre kell tennünk az előítéleteinket, és át kell adnunk magunkat a rovarevés gyönyöreinek. Bárcsak ilyen könnyen menne. Még mindig nem vagyok túl a rovarevés első élményén. Kapar a torkom, aminek a tutajpoloska lehet az oka, mert lesmirgliszte a torkomat, ahogy lenyeltem. Most északkelet felé haladunk, Isan tartományba. Ez a hely azért érdekes, mert arrafelé rendkívül népszerű a rovarevés. A rizsföldek és kókuszpálmák között elhelyezkedő Klong Manao általános iskolába megyünk. Ez itt Thaiföld egyik legszegényebb régiója.
Az étkezési szokások kora gyerekkorban alakulnak ki. Ez lehet a válasz arra, hogy bizonyos kultúrákban miért nem probléma a rovarfogyasztás. Noi asszony az igazgatónő meghívott, hogy segítsek elkészíteni az aznapi ebédet. Szerintem kitalálják, hogy mi lesz a menü. Lassan ebédidő van. Mit főznek ma a gyerekeknek? Ma sült bogár az ebéd. Igen, de milyen? Sült tücsök. Az én gyerekem iskolájában ezt az életben nem tálalnák fel. Elég különös ez így. Belül nagy nedvesség tartalma lehet, ha megnyomom a potrohát, egy kicsit szottyos. Maga vagy a gyerekek gyűjtik őket? A diákok fogták. A gyerekek tényleg? Éjszaka fogják meg őket, aztán reggel behozzák. Tehát ez az egyik házi feladat minden nap, hogy meg kell fogniuk a másnapi ebédet. Hogy nem élnek? Meg kell ölni őket, különben sütés közben kiugrálnak a serpenyőből. Maga egyszerre kedves és kegyetlen. Élve a segítséggel, Noi asszony munkára fog. Vonzó kis sityak. A gyerekek a bogárebéd után is jól dolgoznak? Rengeteg benne a fehérje, mert tele van petékkel. Akkor ez a massza mind tücsök pete. Atyám, még több pete. Ettől hány ingerem van? Már épp enni akartam belőlük. De most, látva, hogy a potrohuk tele van ezzel a lágy trutymóval, a petékkel, szánalmas módon megijedtem, és eltántorodtam. De nehéz undorodni, miközben a gyerekek a szájukat nyalogatják az elragadtatástól. Ennek pikáns hús illata van. Azt hittem, hogy ismerős lesz, de ez egy nagyon sajátos illat. A tücsköt illatos csavarpálmalevéllel fűszerezik, majd a sütés hője intenzív ízt teremt, miközben minden baktériumot elpusztít. Ez határozottan nem él. De sütve sem tűnnek kevésbé ijesztőnek. Így is nagyon-nagyon tücskök. Ez tömény szójaszósz. Akkor csak egy kicsit. Túl sokat tett bele, így most elsózta. Ez finom. Olyan, mint a csirkeízű chips. Elég sós. De azért jó. Most valami rendkívüli történik. 80 gyerek jön be egy-egy tányér rovarért. Az angol gyerekek sírnának, ha ezt látnák. Ezek a srácok nagyon klasszak. Na jó. Ennyi elég lesz? Akkor tessék. Milyen pici ez a kislány, és milyen hatalmas tányér rovart visz. Az ebéd remekül fogy, és ez nem az én konyhatündérségemnek köszönhető. Ezek a gyerekek rovarokon nőttek fel. Félelemnek vagy émelygésnek nyoma sincs rajtuk. Távolról sem. És most jön a legkülönösebb dolog. Jött egy fagyiskocsi, a srácok pedig hosszú sorba álltak előtte. Ez a fiú nem kért még egy tányér fagyit, és hihetetlen, de inkább még kétszer repetázott a tücsökből. Nem tudnék még egy helyet, ahol ez normális lenne. De itt ez a normális. Itt ilyen a suli menza. Elköszöntem az iskolától, és útnak eredtem, hogy megtudjam, honnan származik millió kilószámra az a rovarmennyiség, amit a tájok minden évben megesznek. Kiderült, hogy a bogarak olyan népszerűek Tájföldön, hogy a szomszédos országoktól vásárolják azokat.
Itt ez nem háztáji hobbi, a bogár itt bizony nagy üzlet. Ha bármiféle kételj merülne fel a rovarkereskedelmet illetően, ez a látvány önmagáért beszél. Ez Poipet és Kambodzsa, Thaiföld sokkal szegényebb szomszédjának határa. Minden nap több ezeren kelnek át Thaiföldre dolgozni, de tonnaszám szállítják a rovarokat is, mert Thaiföld egyszerűen nem képes annyi rovart vadászni vagy tenyészteni, amennyire igény van. Mindenki az ország legnagyobb határmenti rovarpiacára, a Rongluéra igyekszik. Az egész országból ide sereglett kereskedők itt adják és veszik a legfrissebb rovarokat. Itt az összes stand a legkülönlegesebb ételekkel van tele. Sosem láttam még ilyeneket. Ez valami furcsa zöld bogár. De van itt óriás tutajpoloska és más furcsa dolog. Mégsem tesznek ki mindent. A legtöbb azonban a nagy hűtőládákban van, amik bogarakkal teli zsákokkal vannak megtömve. Rendkívüli hely. Kicsit halpiac szaga van. Ez itt egy hatalmas hangyatojás leves. Jégbe tették, hogy ne romoljon meg. Itt pedig több 100 kilónyi tűzhangya. Ez itt rengeteg, és egy egész vagyont ér. Ez a rovarimádók szent grálja, a tűzhangya petéje. Thaiföldön ennél drágább nincs. Elszánt vagyok, hogy megkóstolom, de még alig kezdtem bele a rovarevő utamba, és erre egyszerűen még nem készültem fel. Ezért ehelyett vezetőmmel, Jemmel, a Miss Lack vezette legendás sarki kifőzdébe látogatok. Olyan közel van a piachoz, hogy az ő rovarai a legfrissebbek. Nagyon különleges a receptje. Csak friss rovarokat süt, ezért ilyen finom. Sokkal jobb, mint amit az előbb kóstoltál. Azokat már órákkal vagy napokkal azelőtt kisütötték? Általában így szokták, nekem elhiheted. Úgyhogy ez teljesen új élmény lesz. Őszintén szólva, rosszabb már nem lehet, mert azok szörnyűek voltak. Hú, már innen érzem az illatot, hogy valahol rovart sütnek. Érzem, hogy sül a fehérje. Örvendek. Mindenkinél hegyekben áll a sült rovar, de magánál kevés van. Azért van így, mert olyan gyorsan el kell. Egyszerre nem süt sokat, csak annyit, amennyit elad. Így a vevő mindig frisset kap. Azt mondja, hogy ha nem friss, akkor nem is olyan jó ízű. Ha az éhes vásárlók rohama jót jelent, akkor Miss Lack standja a legjobb. És ne higgyék, hogy ez a pornép étele. Jem azt mondja, hogy Miss Lack bogarai annyira népszerűek, hogy napi 240 font forgalmat bonyolít egy olyan helyen, ahol a napi átlagjövedelem napi 12 font. Próbáltunk vele interjút készíteni, de annyi vevője van, annyi bogarat ad el, hogy folyton csak azt mondogatja, hogy bocsánat, és már megy is, mert mindenki vásárol. Sokan robogóval jönnek, úgyhogy mondhatjuk, hogy ez igazi gyors étkezde. Ön vacsorának valót vesz, vagy csak bekapna valamit? Csak bekapok valamit. Egy kis csoki helyett. Ha mondjuk otthon arról akarnám meggyőzni az embereket, hogy rovart egyenek, mit mondjak nekik? Egészséges. Erősíti az immunrendszert. Miután mindenkit kiszolgált, veszek egy mély levegőt, és még egy próbát teszek. Ezt már kóstoltam, borzasztó volt. Nem is volt íze, és most Jem azt akarja, hogy próbáljam újra. Van tutajpoloskája? Csak az én kedvemért elővarázsol néhányat. Ó, te jó ég! Te nem kérsz? Utolsó esély. Nem, dehogy. Mind a tied. Az íz kedvéért fűszerezve és panírozva van. Miss Lack garantálja a frissességet, de vajszívűeknek nem való. Szóval szuper friss. Ezek jó ducik, ugye? Szerintem ez a legjobb. Nézd mekkorák. Nagy, kövér és leves. Ropogós, finom. Meg kell kóstolnod. Hát jó.
Borsos? Szójaszószos. Ez az ényenc falat. Tehát tele van petével, ott a vastag bors réteg alatt. Rengeteg bors. Alatta pedig bizarr pisztácia íz, de furcsa. Meg lehet számolni a petéket. Milyen szép. Mit gondolsz most a tutajpoloskáról? Változott a véleményed? Igen, belátom, hogy nem gumicsont a turistáknak. Kicsit aggasztott, hogy az lesz, mert olyan látványosak a nagy lábai, meg az ijesztő szemei, és az ember azt hiszi, hogy csak az ijesztgetés kedvéért vannak, de tényleg finom. Nem a világ legjobb étele. A szöcske is jobb ennél, de jó ízű, ezt elismerem. Megkönnyebbültem, hogy már is találtam egy ízletes rovart, de Miss Slack nem engedett el minket, amíg mind meg nem kóstoltunk valamit. Azt mondta, hogy ez a filmezés egyik feltétele volt. Azt, hogy nem filmezhetek, ha nem eszem. Várj, az még... Így is elég nehéz. Azt akartam mondani, hogy még élhet. Ha már az ember szájában van, finom. Ugye, hogy jó ízű? Az. Gyere, ölelj meg! Áttörés! Ha Kari le tud nyelni egy szöcskét, mindannyiunknak van még remény. A számban már jó. Másnap reggel átlépjük a kambodzsai határt. A két ország közti kontraszt azonnal melbevág. Az évtizedes háború és népirtás által megnyomorított Kambodzsa még mindig Tájföld szegény szomszédja. Kelet felé utazom a rizstermelő Battambong vidékre. Itt találkozom egy rovarvadász csapattal. Ők is a szomszédos Tájföld csillapíthatatlan rovar étvágyát kiszolgálói közé tartoznak. Steph vagyok. Te Saron vagy, ugye? Azt hittem, nagyobb vagy. Nem vagyok elég nagy neked? De, és jóképű is vagy. Kambodzsa ezen részén a rizsföldek szöcskével erősen fertőzöttek, ami nagy gondot okoz a földművelőknek. De ahelyett, hogy drága rovarírtókkal pusztítanák, Saron és csapata vadásza le őket. És Saron ebből nagyon szép hasznot húz. Kiderül, hogy afféle munkaszervező. A helyi vadászok egész hálózatát irányítja. Én kezdtem először befogni a rovarokat. Aztán mindenki csatlakozott hozzám. A szöcskefogás azonban nem könnyű munka. Csak éjszaka lehet szöcskét fogni, úgyhogy megvártuk a napnyugtát. Saron azt mondja, hogy néha olyan sok a vadász a mezőkön, hogy a sok lámpa olyan, mintha egy egész falu lenne ott. Ott egy tücsök, ez jó? Na, gyere, gyere már! És az mi? Egy szöcske. Melyik az értékesebb, a tücsök vagy a szöcske? A szöcske. Szóval erre hajtunk. Tehát éjjel nyugodtabbak és könnyebben kezelhetőek. Éjjel nem ugrálnak, csak nappal. Hé, főnök! Jaj, ne! Hülyeség. Gyorsan kell megfogni. Saronnak az éjszakai szöcskefogás a vérében van. Oda néz, ez egy óriás. Na hát milyen hatalmas. Nézd meg, nagy és finom. Ennek kilójáért 3 fontot kapok.
De segítség nélkül én csak küszködöm. Itt van. Megvan. Ez rúgja a kezemet. És milyen erős. Valamit szafatokra akar tépni. Egy lámpa az ember fején kétélű fegyver, mert jó, ha rovart keres a sötétben, de vonzza is őket. Oda néz. De menő vagy. Ilyet minden nap fogunk. Ezek pedig egyenesen rámugrottak. Ez is jó? Nem, az megszúr. Veszélyes. Akkor nem kell. Mi szöcskére vadásztunk, de minden más rovar ránk vadászott. Tudják, hogy azt mondják, a Földön minden emberre 40 tonna rovar jut. És nyilván azt gondolják, hogy persze, ezt is brit tudósok találták ki egy laborban. De egy ilyen éjszakán, mint ez, amikor ellepnek a rovarok, akkor rájönnek, hogy igen, ez tényleg így van. A végén az operatőr átadta nekem a kamerát, mert a rovarok támadása elviselhetetlenné vált. Rovarfelhőben áll, mert a kamerát fogta, és nem tudta elkergetni őket. És most elborítják teljesen. Te, Kari, hogy vagy? De úgy tűnik, csak mi majréztunk az éjszakai mezőn. Ezt nézzétek! A jó éjszakai vadászat után a csapat nagy része győzelemittasan tért vissza. Kinek van a legtöbb? Oda nézzetek! Ebben aztán jó sok rovar van. Nehéz munka volt? Felkapcsoltam a lámpámat, és összeszedtem őket. Ez szép. Bizony. Nézzük, szerinted nekem hány van? Egy kezdőhöz képest jó sok. Azt hittem, megbirkózom ezzel, de azt kell mondanom, hogy életem talán legszörnyűbb élménye volt. De nagyon köszönöm. Köszönöm. Talán nem egyedül az én találmányom, de az az igazság, hogy a szöcskevadászat jó jövedelmet biztosít egy olyan régióban, ahol nehéz munkát találni. Másnap kora reggel Saronhoz menet egy csoport építő munkással találkoztam. Saronnak annyira jól megy a szöcskeüzlet, hogy ezt a házat szó szerint a rovarok építik. Jó reggelt! Hogy vannak? Mi történt a tegnap éjjeli rovarokkal? Ott vannak hátul. Várom, hogy eladhassam őket. A hátsó kertben már várt ránk a rovarkereskedő, hogy felvásárolja a tegnapi zsákmányt. A szöcskén valójában akkora a haszon, hogy a helyiek is csak mint különleges fogást fogyasztják, pedig a terület fertőzött. Tiszta sor, hogy a szöcskevadászat mindenki hasznára válik. Védi a helyi gazdák terményeit, Saronnak pedig tisztes hasznot hoz, ami megváltoztatta az életét. Atyaég, nézzenek oda! Egy egész platónyi rovar. Mit gondolsz, hány kiló van itt? Talán 100 kiló. A helyi falusiaktól és gazdáktól vettem. Nézd, arra mennek. Nem igazán látom, de teljesen tele van. Az ember csak akkor ismer fel pár dolgot, ha ilyen mennyiségben látja a rovarokat. Elsőként azt, hogy mennyit gyűjtenek be a földekről, és hogy ezek mind a terményeinket fogyasztják. De így rengeteg embernek jelentenek segítséget. Azoknak is, akik tegnap éjjel a mezőn voltak, és kapnak pár dollárt a munkájukért. Ha a rovarevés elterjed a világon, az talán több millió Saronnak ad munkát. Feltéve, ha mind ezt akarjuk enni. A baj az, hogy mi nyugatiak megrögzötten ragaszkodunk ódivatú korlátainkhoz, hogy mit ismerünk el rendes ételnek. De a kambodzsai piac emlékeztetett arra, hogy a húsevés sem mindig szép dolog. Ha az ember kimegy a világ különböző piacaira, azok a legjellegzetesebb részei a piacoknak, ahol a húst árulják. És ha belegondolunk, Angliában is furcsa dolgokat eszünk.
hamburgert, hotdogot egy rakás fura összetevővel. Ha ide nézzünk, ez itt egy szemgolyó, és ha meglátjuk, mellbevágónak érezzük, de ezeket mind megesszük, a fehérje megszállottjai vagyunk. És ha belegondolunk, a rovar is csak a fehérje egy más formája. Beljebb utaztam Kambodzsába, távol Tájföld pezsgő piacaitól. Itt más a rovargyűjtés oka. A túlélés. Azok a rovarok, amiket eddig kóstoltam, mind kicsik voltak. Ezek befogása nagy erőfeszítést igényelt, hogy egy étkezést kiadjanak. De itt Kambodzsában létezik egy különlegesség, ami nem is igazán rovar, de mégis bogárnak nevezem. Hatalmas állat, és ez a tarantella. A föld legijesztőbb, legszőrösebb bogarától itt nem félnek, hanem megeszik. Ott, ahol a gyerekek 40%-a alultáplált, minden fehérjével és vitaminnal teli állat fontos étel. A kambodzsai tarantella fogyasztásról csak gyér kutatási eredmények vannak, ezért a Koppenhágai Egyetem tudósát, Chris Muenkét faggatom. Ő e szőrös pók fogyasztásának egészségügyi és gazdasági hasznát kutatja. Kambodzsa nagy területein jelentős az alultápláltság, különösen vidéken. A tarantula ezeknek az embereknek jelenti az élelmet. Vagyis eredetileg egy közönséges étel. Talán egy kicsit távolabbról egyfajta földi rákként kellene tekinteni rájuk. Az ember többféle rákot is eszik, mást is eszünk. A pók is csak egy másik élelemforrás. Egy kicsit furcsa lesz, de semmi rossz nincs benne. Kiderült, hogy Chris annyira rajong, hogy magával is hozott egyet. Te jó ég! Ez a hirtelen sült változat. Általában útmenti harapnivalóként árulják. Szóval megehetném? Normális esetben igen, de ez már egynapos, úgyhogy inkább hanyagold és kóstold meg máskor. Többnyire érdekelnek az új ételek. A földön a legtöbb rémes dolgot kipróbáltam már, de ez most igazán nem vonz. Tudom, hogy ez a majré nevetséges, különösen, mivel a tarantella értékes tápanyagforrás. Uttarak, a kambodzsai vezető meggyőződése szerint le tudom győzni a viszonygásomat, ha közelről ismerem meg őket, ezért elvisz egy csapathoz. De ott nem az várt, amit gondoltam. Hello! Örvendek! Nagyon jó! Szóval ti vagytok a tarantella vadászok? Igen. Akkor mi az első lépés? Hogyan kezdjük? A szüleik egész nap a piacon és a földeken dolgoznak, így a fiúknak kell ellátniuk magukat. Ha éhesek, fogják a lándzsáikat és levadásszák az ebédet. Fiúk, hány évesek vagytok? Én 15 éves vagyok. Én 14. Én 11. Megdöbbentett, hogy a korukhoz képest milyen kicsik ezek a srácok. Az alultápláltság errefelé olyan arányú, hogy a gyerekek gyakran csenevészek, amitől sokkal kisebbnek látszanak, mint amennyi idősek. Ha van ok, amiért pókot esznek, hát ez az. Rendben. Lehet, hogy fehérjeforrás, de okkal félnek tőle. A marása ideiglenes bénulást, bizonyos esetekben halált okozhat. Figyelmeztettek, hogy húzzak bakancsot, de megfigyeltem, hogy a srácok mezitláb voltak. Ott egy tarantulafészek. Ezen a mezőn az ember valószínűleg talált, amitől már most borzongok egy kicsit. A mező kis halmokkal van tele, és olyan érzésem van, mintha itt több ezer fészek lenne. Ez az? Ez itt az? Nem. Béna vagyok. Ez egy tarantullajuk.
Úgy gondolod, hogy ott van valahol bent? Igen, biztos. Hol van már az a járat? Elbújt. Egy pókot se látok. Bedugta az ujját a fészkébe, hogy lássa, itthon van-e. Ás, ne, itt van, várj! Itt a lába! Várj! Itt a lába, megbököm. Ott van bent. Bent van. Piszkáld meg, de el ne törd a lábát. Itt van. Ás még egy kicsit. Megvan, megvan! Ott van. Ott van a mindenit. Hű, de nagy. Nagyon szép, ugye? Lehet, hogy szépek, de a csáprágóik rendkívül veszélyes. Olyan erős, hogy az egeret, vagy akár egy madarat is elejt. És ha az oldalán fogod meg, az biztonságos? Ha alul fogod meg, megmarja a kezedet. Vagyis ha így fogod meg, nem tud megmarni. Nem. Nagyon veszélyes a marása. Nagyon fáj, és nincs rá orvosság. Akkor a hangyabojnál kell imádkozni. És elmúlik a fájdalom. A hangyabojnál kell imádkozni. Ez nem túl bíztató. De csodálom, mennyire nem nyugtalanítja ez őket. Szerintetek sokan félnek tőlük? Csak a gazdagok, a szegények nem. Istenem, ott van! Olyan, mint a csirkékkel játszani, csak hogy ez egy mérges pók. Na hát, fiúk, nagyok vagytok. 3 tarantulánk van. Azt hiszem, én jövök. Megmutatjátok, hogy kell? Jó. Ez itt nem az? De az. Találtam egyet. Itt ássak? Igen, itt áss egy lyukat. I'm just hacking away. There's no art to what I'm doing. Csak bénázom itt. Ez nem túl szép. Elértük a fészket. Nyúlj a fészekbe és fogd meg. Most pedig hagyjam kijönni. Gyere ki, pók úr! Visszacsúszik, told ki. Ehhez 2 gaj kell. Egy kicsit poros. És egy kicsit megviselt. Így fogjam meg? Igen. Tudom, hogy egy pók nem akarja, hogy megfogják. Milyen puha és meleg. Itt van. Atyám. Szakad rólam a víz, mert úgy érzem. Remeg a keze. Nekem egyáltalán nem tűnik ehetőnek. Nektek étvágygerjesztő? Igen. Igen, miért? Hát, mert csak finom. Milyen az íze? Alul olyan, mint a tejszín, a fejében meg hús van. Melyik a kedvenc részed? Hát, ez itt. Miért az? Mert finom és krémes. Gondolom, túl kell tennem magam ezen, és ételként tekintenem rá. Anyu, ez tarantula.
Mennyit fogtatok? Sokat. Hozd ide őket. Még élnek is marnak. Vigyétek a hűtőládába, de előtte mossátok meg. Nem csoda, hogy a fiúk alig várják, hogy ehessenek. Ma ez lesz az első rendes étkezésük. Összenyomjuk, hogy megdögöljenek. Mit csináltak velük? Megmossuk őket. Süssük meg. Egyszerűen megsütik őket. A rácsra kerülnek, olaj nélkül, csak sóval, cukorral. Egyenesen a tűzre. Meddig kell sütni? Hát 15-30 percig. Amikor kimegyünk a mezőre a bivajokhoz, viszünk egy nyársat, sót meg tűzre valót, és rizssel esszük őket. Melyik lesz a legjobb? Ez a legfinomabb. Ez a legnagyobb, a tiéd lehet. Ehetünk? Nagyon egészséges étel. 10-szer annyi cinket tartalmaz, mint a marha, ami rendkívül fontos a fejlődő gyerekeknek. Mivel az étrendjük szegényes, ha nem ennének pókot, alig fogyasztanának fehérjét. Ez jó! Ez jó, ízlik. Ez a csúcs. A csúcs? Hát ebben nem vagyok biztos, de jó. Belül húsos. Olyan, mint egy fehér húsú rák. Ennek jó az íze, ellentétben más rovarokkal, amiket kóstoltam, amik egy kicsit tenészízűek. De ez elég jó. Fiúk, nagyszerűek vagytok. Nagyon köszönöm. Délisek vagytok. Hihetetlen módon remek étel, de azért valami aggaszt. Bár a kambodzsai gyerekek fehérje forrása, csak velük nem lakik jól a világ. Visszaindulok Tájföldre, hogy lássam, milyen jövő vár az ehető rovarokra. A rovarevéssel kapcsolatos egyik legizgalmasabb gondolat, egyben bolygónk lehetséges jövője a rovartenyésztés maga. Mert ha az ember nagy mennyiségben képes nevelni őket, megoldható a világ néhány élelmezési problémája. Ide, a régió egyik legnagyobb rovarfarmjára, egy tücsök-farmra azért jöttem, mert kíváncsi vagyok. Fogalmam sincs, hogyan tenyésztik a tücsköt. Idehozott a rovarevés jövőjét firtató kutatásom. Itt kiderült, hogy a rovartenyésztéshez nem kell csúcs technológia, de még kemény munka sem. Hello, Stefan vagyok. Mr. és Mrs. Szovattal találkozom. Ők vezetik Tájföldön a földből hirtelen kinőtt, nagy mennyiségben rovart termelő 20 000 farm egyikét. Hány tücsök van itt? Úgy 10 000. 10 000 tücsök egy rakáson. Itt egy ilyen ládából egy év alatt 700 Big Macnek megfelelő fehérjét nyernek. Ilyen sok fehérjét ilyen kis helyen előállítani elég izgalmas. De a marhával ellentétben a tücsöknek elenyésző élelem és víz kell. Egy olyan világban, ahol egyre szűkösebbek a források, ebben hatalmas lehetőség rejlik. Az első állomás a keltető. Az emlősökkel ellentétben a tücskök rendkívül szaporák. Egy nősténynek havonta 100 utódja is lehet. Ezek a kis pettyek a tücsökpeték. Mit gondol? Hány pete van ebben az edényben? Úgy 10 millió. Hűha! Most az ovi jön. Bébi tücsök milliószámra. Bizarr, de szerintem cukik. Hogy nem szöknek meg? Ez egy csúszós szalag, amin nem tudnak járni. Tehát, mivel a járóka jól őrzött, tovább lépünk a tinédzserekhez.
Itt még egy hónapot töltenek, amíg eladósorba nem kerülnek. Ezek már ciripelnek egy kicsit. Igen, már ciripelnek és petét raknak. Na hát, felmásztak a zöldségekre. Több 10 000 tücsök. Nem tudom miért, de megbabonáz, ahogy nézem őket. Ilyen sok rovar, ilyen kis helyen. Ez észbontó. Mrs. Szovat arra kér, hogy segítsek begyűjteni a rovarokat a következő piaci szállítmányhoz. Ilyen egyszerű. Fogj egy tojástartót, és rázd meg. És a tücsköt nem csak Tájföldön fogyasztják. Tonnaszám mélyhűtik, töltik konzervbe, és exportálják a gasztrokalandoroknak világszerte. Most még kicsi az exportpiac, de hatalmas benne a lehetőség. Na jó, gyerünk, Stefan. A petétől a piacig csak 45 nap telik el, ez egész jó. Világos, hogy ennek óriási jövője van. Ez a hely úgy néz ki, mint egy romhalmaz. Nem olyan szép, tiszta élelmiszerüzem, mintha Angliában lenne. De ha az ember belenéz azokba a ládákba, látja, hogy ott nincs gond az állatok körülményeit illetően. Rövid idő alatt hatalmas mennyiségű fehérjét termelnek. Az angliai csirketartáshoz képest nem is rossz. Kalandozásaim utolsó szakaszában kész vagyok megismerni a rovarevő világ legritkább eseményeit. A száraz évszak vége van. A helyiek azt remélik, hogy táncuk meghozza az esőt. De most van a tűzhangyapeték begyűjtésének ideje is. A tűzhangyapetét rak, ami később lárvává alakul át, ami itt maga a legfinomabb rovarkaviár. Elhagyom a várost. Mr. Jonkhoz megyek. Errefelé ő számít a legjobb hangyavadásznak. Úgy képzeltem, hogy a dzsungel mélyébe tartunk, hogy felkutassuk ezeket a ritka rovarokat. Egy kicsit csalódott vagyok, amikor egyszerűen csak lehúzódunk az út mellé. Szóval itt vagyunk. Most mi lesz? Csizmát kell húzni. De ha azt hittem, hogy egyszerű dolgunk lesz, ennél nagyobbat nem is tévedhettem volna. Miért nem ezt? Nem lehet. Mert csípnek. Nagyon megcsípnek? Igen. A hangyák a magas fák lombjaiban élnek. Nehéz őket befogni. Ez megmagyarázza a hosszú póznát. Ennek a fának a teteje tele van hangyabollyal, azok pedig hangyákkal és petékkel. Hoztunk egy hosszú póznát, aminek a végén van egy háló. A póznával megrázzuk az ágat, és reméljük, hogy a lehető legtöbb hangya és pete hullik a hálóba. Ott vannak. Igen, látom. Igen, tényleg sokan vannak. Mind rám esik. Szóval abban van a... Au! Mint minden gondoskodó szülő, a tűzhangya is csak kemény harc árán mond le a petéiről. Nagyon csíp. Aztán a vödörbe tesszük. Ott megfulladnak? Van ezek között pete is? Alig látok párat. Nagyon dühösek. Ezek mindenhol ott vannak. De nem csak engem csípnek. Pár perc múlva az egész stábot megtámadták. Hangyatámadás! A hajamban is van, nézd meg a hajamat! Túl vagyunk az első fészken. Aztán összeszedtük magunkat. Akkora káosz volt, mindenkit cafatokra téptek. Ezután majd csak hátszéllel rázzuk az ágakat, így a szél majd elfelé fújja tőlünk a hangyákat. És remélhetőleg nem találkozik ember és rovar. Így talán túlélhetjük. Nos, mehetünk? Vágjunk bele!
Jó magasan van. Megvannak, és pont alattuk vagyunk. Ez az. Ez nem csak egy kis csípés. Amikor a levélnyíró csáprágok összezárnak, a hangyák a maximális fájdalom érdekében megrázzák magukat. Érdekes viszont, hogy Mr. Jong meg se rezdül. Eszelős munka ez. Okay. Oh! Ow! So, okay, I'll try that. Ow! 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 Oh! Ow! Gondolom, így vágnak vissza, ugye? És itt a jutalom. A hangyák, és velük a lárvák és bábok. Így is meg lehet enni. Igen, most is ehet belőlük. Ha volt is bűntudatom, hogy bébi hangyát eszem, már elmúlt. Bosszúból megkóstolom őket. Ropogós és savanyú. Olyan, mint a citrom vagy lime. De az biztos, hogy eszelős munkája van. Kapaszkodjon! Van ezen fék is? Merre? Egyenesen? És a forgalom? Győzedelmesen térünk vissza, a tűzhangyákkal teli, biztosan lezárt vödrökkel. Mr. Jong éves bevételét a tűzhangya begyűjtésekor szerzi, de nem az egész fogást adja el. Az egész családot vendégül látja egy tűzhangya torra. Szóval ezek a vadak? Gyönyörűek. A hangyapörkölt meglepően egyszerű, mégis sok utasítást kapok. A kamerába néz, amikor beleteszed. A zöldségek után tekintélyes mennyiségű csili kerül bele. Nagyon erős lesz. A maga receptje perzselni fog. Az egész belemegy? Dobd bele. Nagyon jól csinálod. Sosem láttam még, hogy egy nyugati ilyet tegyen. Örülhet a feleséged. Jó szakács vagy. Többször is főzök neki, mint ő nekem. És végül a jutalomfalat. 3 marék fájdalmasan drága szárnyas hangya. A következő fogás egy tűzhangya omlett. Ezt Tájföld szerte a szezon legfinomabb csemegélyeként ismerik. Tessék, egy különösen szép látvány. Néha pukkan a tojás, és az ember arcába fröcsköl az olaj. Hogy fordítják meg a drágát? Kicsit nagy lett. Még nem tudja. Jól néz ki. Ez egy nagyon drága étel. Finom? Egy kis 2 éves gyerek csipegeti, Jong bácsi meg... Itt mások a gyerekek. És az utolsó fogás a legendás tűzhangya saláta. Hihetetlenül látványos étel, de gondolom, ha az ember egy rakás pénzt ad ki egy összetevőre, akkor ilyennek is akarja látni. Tagadhatatlan, ez egy hangya és pete saláta. Tegyen félre valamit a templomnak is, áldozatgyanánt. Miért visznek ebből a templomba? Mert hangyakereskedőnek lenni, és a hangyákat az otthonukból elrabolni bűn. Ezért felajánlásképpen adunk a szerzeteseknek, hogy bocsánatot nyerjünk. A sarkon túl ott is volt egy buddhista kolostor. Oda vittük az áldozatot. A vallás tiltja, hogy a szerzetesek főzzenek magukra, így a felajánlások is részei a buddhista rituálénak. Nehogy a szerzetesek összevesszenek rajta. Itt a saláta. Ez ám a jó cucc.
A szerzetesek is fogyasztanak húst és rovarokat, ha nem látják, amikor megölik őket. Azt is tilos kifejezniük, hogy ízlik-e az ebéd. Az étel a létfenntartásért van, nem a gyönyörért. Persze világos, hogy ez a szerzetes imádja a tűzhangya pörköltömet. Szerzetesként hivatalosan nem mondhatom, hogy jó-e az étel, vagy nem. De amit hoztak, nagyon jó. Ezzel a spirituális támogatással indulunk vissza Mr. Jonghoz, hogy végre megkóstoljuk a rovargasztronómia csúcsát. Kulcsfontosságú pillanat ez, mert állítólag ez a föld legfinomabb rovara. Ha tényleg jó ízű, ha tényleg beválik, mint étel, amit igazán élvezek, akkor talán még evangélikus is leszek. Szóval, hogy csináljuk? Először egy kis rist veszünk, aztán meggyúrjuk egy kicsit, így, aztán tunkolunk. És? Ajaj, egy nagy zöld hangya. És átkozottul finom. Nagyon, nagyon finom. Ez valami mennyei. Fantasztikus harmóniája az ízeknek. Édes és savanyú, teljes, és közben ropogós a hangyáktól, krémes a petéktől. Fantasztikus. Olyan, mint egy szenzációs kaviár, csak ízben sokkal, sokkal gazdagabb. Köszöntőt mondanék rátok, csodálatos emberekre, de legfőképpen ezekre a lenyűgöző, fantasztikusan ízletes rovarokra. Rendkívüli utazás volt ez. Végre legyőztem a rovarevés elleni előítéletemet, és találtam valami mennyeien finom ételt. De azt is láttam, hogy ezek a kis teremtmények hogyan tartják fenn a közösségeket, hoznak jólétet, és segítenek azok élelmezésében, akik egyébként éheznének. Önkéntelenül adódik a kérdés, miért ne együnk rovart? Azon tűnődöm, hogy ha visszatekintünk a 21. század elejére, azt látnánk, hogy a világ még bővében volt az élelemnek, de mi nem becsültük meg. Tudjuk, hogy a rovarfogyasztás jót tesz nekünk és a környezetnek is. Ha felül tudnánk kerekedni a kollektív félelmen és viszonygáson, és lehetséges lenne rovart is enni, az egy nap megmenthetné a világot. Narrátor Magyar Bálint, magyar szöveg Abed Hadiforát, hangmérnök Olá Kornél, gyártásvezető Boskó Andrea, szinkronrendező Mihályfalvi Mihály, produkciós vezető Valger Zsófia és Ulman Gábor. A magyar változatot a Digi Kft. Készítette 2014-ben.